Legyen a műalkotás nagy vagy kicsi, minden a legapróbbakig a koncepción múlik. Johann Wolfgang von Goethe. Emlékeztek, annó azt találtam mondani, hogy a legjobb és talán az egyetlen klasszikus korabeli RPG a Dragon Stomper az Atari 2600-ra, de hogyha a Hambrokat is belevesszük, akkor az Anguna köröket ráver. Vélhetően akkoriban ölni tudtak volna egy hasonlóan komplex RPG játékért, 1989-ben az Axontól és Nolan Bushnell-től azt kérte az egyre inkább zsugorodó és küszködő Atari, hogy készítsenek valamit, ami nagyon hasonlít a Legend of Zelda-ra. A végeredmény egy útvesztő sci-fi lett, ami ugyancsak távolról emlékeztet a Zelda dungeonjeire, de ettől függetlenül jelenleg sem tudnék jobb játékot mondani a konzolra. Vagyis a műfaj szerelmeseinek, ha nem sikerült felnőniük az évek során és a vágyuk kitartó volt, most megkaphatták, amiért fiatalként sóvárogtak. Az Anguna Nathan Tolbert alkotása, aki a mindennapokban is programozóként ügyködik. By the Chili Productions nevű egyszemélyes fejlesztő csapata, mely már Android és NES játékokat is készített. A jelenleg is készülő Quad Games a 4 joystickos adapterre pedig az Atari 2600-as megújítója lesz, ezt már most mondom. Viszont visszatérve a másik játék, amit a konzolra fejlesztett, jellegi alanyunk az Anguna, melyet eredetileg a Game Boy Advance és Nintendo DS konzolokra készített, de aztán annyira beleszeretett a VCS korlátozott képességeibe, hogy vállalta a kihívást. Köszönjük! Neten olyan szinten szerény, hogy ugyan a játék csak NTSC formátumban jelent meg, viszont a kérésemre elkészítette a játék PAL 60 változatát. És köszönöm! A játék teljes egészében assemblyben készült és Net a mérsékelt konzervatívok táborát alkotja, vagyis azt a technológiát használja, ami a konzol fénykorában maximálisan elérhető volt, vagyis semmi plusz chip, csak 16 KB ROM. Szóval fel akkor a romba sikerült neki 4-szer tartalmasabb játékot készítenie, mint nekem. A játékban teljesen szabadon járhatjuk be a gép képességéhez képest hatalmas, rengeteg tárgyat, titkokat és lényeket rejtő világát, hogy a börtönből szabaduló hősünkkel elintézzük a gonosz tűzgoblin királyt. Ehhez persze erősödnünk kell és mindenféle tárgyakat felszedni. Úgy, mint az I, mivel úgy lőjük ki a kardot, mint a Zeldában. Nyilván a technikai korlátok miatt, de ez így pont poén. A Jézus csizma, amivel vízzel lehet járni, mivel a láván is gond nélkül átsétálhatunk, kardok és pajzsok, amikkel a sebzés a védelem növekszik, a lámpák a sötét termekhez, a dinamit, aminek hatására a kardunk bontja a sziklákat. Vajon olyan lehet ez, mint a Shibuki a Narutóban? Figyeld magad, azt a sorozatot még én sem venném a mocskos Maradjál már, hát ezt dobta ki elsőnek a Google! Van még egy gyűrű, amitől baromira erős leszel. Igazából mindent megtudhatok a kézikönyvből, mivel Nat a klasszikus kort akarta idézni, ezért mind a kézikönyv, mind a doboz rendkívül puritán és letisztult. Az ellenfelek is viszonylag változatosak, kezdve a rémesen béna nyálkáktól az erdő lényein át a nyomódban iszkoló, falba ragadós jetikig. Nyilván próbáltam kitalálni, hogy mi micsoda lehet. Beleértve a rettenet irritáló teleportálós koponya szellemekig. Főellenfelek is vannak szép számmal, amik általában az ilyen jellegű játékoknak a fűszerét adják. Nem túl bonyolultak, többnyire fix pályán mozognak és időnként az arcodba köpnek, van itt sárkány, óriás denevér, óriás pók, óriás koponyaszellem, Metroid és persze maga a tűzgoblin. Az óriás pókot utáltam a legjobban, mire lekaszabolom, azért az egy erőtudingért felrobbannak a nyakamon az ütőerek. Mivel Net színkódokat használt a programozáskor, ezért a Goblin király csak bizonyos állapotában tudott sebezni a PAL 60 változatban. Nekem mondjuk tetszett ez a véletlen nehezítés. Hihetetlen nagy kaland ez a gáma, és ha éppen félbe kellene hagynod, mert a való életben is sárkányok, nekromaták, rezsibiztosok akarják a véret bontani, akkor van Password System a későbbi folytatáshoz. Akkor most váltsunk kasztot! És változzunk át Panda Macivá! Na jó, ez még szerintem is ízléstelen. A játék szintén tavaly jelent meg Ben Larson munkájaként. Egy hagyományos 16 KB. Szóval egy 16 KB-os cartridge, nagyon aranyos, stílusos platformer, eszméletlen jó zenékkel. A játék kifejezetten az elején nehéz, szerencsére a mellékelt térkép segít, hogy merre érdemes elindulni. Amikor életemben először nekivágtam, nem is gondoltam volna, hogy vannak átjárható falak, úgyhogy csak csalinkáztam fel s alá. És esküszöm, ez itt a legnehezebb és legidegesítőbb ugrás az egész játékban.
Szerencsére itt kapunk egy szuperugrás csimmát, amivel nem kell végre minden egyes elpattanásunkat izzadva kiszámolni. A többi tárgy kevésbé izgalmas, hócipő, ami csak a jeges terepen akadályozza meg a csúszkálást, a furúja, ami egy rejtett pályaszakasz megnyit, Már megint a Zelda! a szent könyv, amivel egy adott szakaszon át tudsz kelni a szakadék felett, bezzeg a gyalogkakuknak és a préri farkasnak megy ez a Biblia nélkül is. Adott még egy gyertya, amivel a sötét szakaszok válnak láthatóvá, én sokáig nem találtam a gyertyát, ezért gondoltam, megpróbálom nélküle, 4-5 szobát letoltam, de sajna végül lehetetlen volt. A pálya 3 szakaszra osztható, ezek során egyre keményebb dallamok másznak a fülünkbe, az ellenfelek mondjuk nem túl érdekesek, vannak denevérek, barlangi disznók. Van olyan egyáltalán? Az internet egy nagyon furcsa hely! A lávagömbök és az őrkacsák, Már megint! akik igyekeznek mindig a T-del megegyező X koordinátára kerülni. Bevallom, hogy kicsit csalódott vagyok, mert az ellenfelek nem igen mozognak, nem animálnak és nem is valami érdekesek. Csak egy adott irányba mozognak és kész, és a végén nincs semmi nagy durranás, csak megtaláljuk a tesónkat. Basz, csak a történetről nem meséltem! A történet szerint a tesónkat elrabolták és megyünk kiszabadítani. A pandák rendkívül furcsa állatok, mert egyrészt a félelmetes rokonaik ellenére egy nem túl tápláló bambuszfajtát legelnek, a szexet, mint a lelket megnyomorító bűnös tevékenységet elutasítják, és ha véletlenül 2 pandababa foganna, akkor az egyiket hagyják elpusztul. És ha ezen még felülkerekedünk, minden óriás panda a Kínai Népköztársaság tulajdona, és a panda ajándékozás, illetve visszavétel diplomáciai aktus, mely jelzi, hogy adott állammal Kína milyen kapcsolatot ápol. Talán ennek fényében nem is meglepő, a történet eredetileg arról szólt volna, hogy kínai szervkereskedők elrabolják a bátyádat, hogy levágják a bögyörőjét a fekete piacra. Szerencsére aztán a programozó ezt a szálat inkább elvetette. Szóval mocsokfontos dolog megtalálni a tesónkat, ha már ilyen esélytelen dolog a fajfenntartás. 2 nagyszerű játékot ma bemutattam, de hátra van még 2 Nagy sikerű űrlövölde a Spiceware és a Champ Games gondozásában, úgyhogy legközelebb következzék a Draconian és a Scramble.